Sziasztok! Ez egy videóüzenet tőlem nektek. Kértetek egy videót a Tesla instruktori álláshoz. A kedvenc helyemről jelentkezem, vezetek vasárnap is, hiszen ezt csinálom minden nap, már lassan 17 éve. Ahol, vagy amire ti embert kerestek, az nem csak egy autó, hanem egy időgép. A jövőt mutatja a jelenben, a múlt tudását ötvözve. Miért szeretném ezt az állást? Szeretnék ennek az időgépnek a pilótája lenni, aki elnavigálja a jelenből a jövőbe. Az erő legyen velünk, amperek kísérik útjainkat, gigawattokban lehessen mérni a teljesítményeket. Sziasztok! A Tesla szekta felszentelt papja, Fazekas Mihályt láttátok, hallottátok a volán mögül. Sziasztok!